Talián-Dörögd határában a Szent Ilona tiszteletére felszentelt remetesség romjaira önkéntesek bukkantak rá 2023 tavaszán. A felfedezés nem csak a hírverésekbe, de így a pálos települések listájába is felvéste Talián-Dörögd nevét. A remetesség feltehetően nagy bizonyossággal Pál püspök vizitációjának első állomása lehetett 1263-ban, ezzel egyidejűleg pedig a pálos rend megalakulásának egyik legkorábbi állomása. A hely a közvetlen mellette fekvő Szent Ilona kútról kapta nevét, mely vízével egykor körbehatárolta a romot. Fénykorában szerzetesek lakták, akik önellátó gazdálkodást folytattak, így tartva fent magukat. A remeték a pálos rend felvirágzásakor Nagy Lajos idején felhagyták a kisméretű és nem bővíthető épületet, így az elhagyott templom érintetlenül maradhatott, majd az idők folyamán magába roskadt. Felvételeink 2024 tavaszát mutatják az ásatások előtt, mikor még a romok elbújva fekszenek a Dabos lábánál, az erdő ölelésében. Az eddigi kutatások során kiderült, hogy az épületet zsindelytető fette és fakerítés határolta. Előkerült egy nagyméretű gótikus kulcs és néhány korabeli pénzérme is. A remetesség felszínre kerülése tovább bővíti a település történelmi sokszínűségét, kibarangolva a romokhoz az ódonfalak mesélik őseink históriáját.